put your sail out. Miért ne emelnéd föl a vitorládat? And catch the winds. Kapd el a szelet, And use those principles that make you successful in this business. és használd azokat az irányelveket, amelyek sikeressé tesznek ebben az üzletben. Get on the highway. Kerülj rá erre az útvonalra. Move. Menj. You have to make a decision. Döntést kell, hogy hozz. You have to get the facts. Fognod kell a tényeket. All my life I heard this little expression in English. The truth will set you free. Egész életem során ezt a kifejezést hallottam az angolban, hogy az igazság felszabadít. It's tough in Hungarian because you have different meanings for the word truth and facts. Ez elég nehéz így magyarban, mert sok kifejezés van, hogy a valóságot, az igazságot milyen szóval írjuk le. Truth, Igazság, facts tények will set you free. szabaddá tesznek. They said that Buddha had said that. Buddhának ezt mondták. They told me that Jesus said that. Nekem azt mondták, hogy Jézus ezt mondta. But it isn't true. De ez nem igaz. This is what Buddha said. Ez, amit a Buddha mondott. This is what Jesus said. Ez, amit Jézus mondott. It's different. Ez más. Listen. Figyelj. You will know the truth. Neked tudnod kell az igazságot. You will know the facts. Neked tudnod kell a tényeket, a valóságot. And then the facts, the truth will set you free. Akkor a valóság, az igazság szabaddá tesz. Truth won't make you free. Az igazság nem fog téged szabaddá tenni. Facts won't make you free. A tények nem tesznek szabaddá. Facts won't help you. A tények nem fognak segíteni neked. You have to know them. Tudnod kell őket. In 1862, Abraham Lincoln signed the Emancipation Proclamation. 1862-ben Abraham Lincoln aláírta az egyenlőségi nyilatkozatot. The law was changed. A törvény megváltozott. The slaves were free. A rabszolgák szabaddá váltak. But it didn't matter. De ez nem számított. It was true. Ez volt az igazság. It was the law. Ez volt a törvény. But there were slaves behind enemy lines. De voltak rabszolgák az ellenséges vonalak mögött. There were slaves that couldn't read. Olyan rabszolgák, akik nem tudtak olvasni. 400,000 slaves waited for 2 years to be free. 400 000 rabszolga 2 évet várt, hogy szabad legyen. The truth may be that legally you're free. Az igazság az, hogy te szabad vagy már törvény szerint. But if you're eating the same slop, de hogyha ugyanabban a gödörben eszel, if you're sleeping in the same bunk, hogyha ugyanazon a padon heversz, if you fekszel, have the same boss, ha ugyanaz a főnököd van, if you're carrying the same chains, ha ugyanazokat a láncokat vonszolod, you're not free. akkor nem vagy szabad. The law may say that. A törvény megengedi, A piece of paper may say that. egy darab papíron rajta van, The truth may be you're free. az igazság az, hogy szabad vagy, But until you know it, de amíg nem tudod, amíg nem tudod, you aren't free. nem vagy szabad. You have to experience these principles. Ezeket a tényeket tudnod kell, érezned kell. You have to listen to the tapes again. Meg kell hallgatod a kazettákat újra. You have to sit down with your upline again. Le kell ülnöd a felső vonaladdal újra. What subtlety am I missing here? Mik azok az apróságok, amit figyelmen kívül hagytam itt? You have to be humble enough to say to your upline, tell me, help me, what is it? Alázatosnak kell lenned a felső vonalat. Mondd el, mi az? Miről van szó? Because he's not going to tell you. Mert nem fogja neked elmondani. He doesn't want to hurt you. Nem akar téged megbántani. He doesn't want to crush you. Nem akar téged összetörni. So he's going to support you. He's going to be positive. Ő támogatni fog, ő pozitív lesz. But you need facts to build this business. De neked tényekre van szükséged, hogy tudd építeni az üzletet. You got to know. Tudnod kell. And the third thing is this. És a harmadik dolog ez. You got to do the work. Neked el kell végezned a munkát. You got to do the work. Dolgoznod kell. Dolgoza. Dolgozzál. Now I know all of you have moms and dads and uncles and neighbors who've worked their hearts out. És tudom, hogy vannak a szüleid, szomszédaid, ismerőseid, akik kidolgozták a lelküket. And they have not been successful. És nem lettek sikeresek. But don't make this mistake. De nehogy ezt a hibát elkövesd. Just because work alone will not bring success. Csak azért, mert a munka önmagában nem hoz sikert, don't conclude that you can be successful without it. Ne azt a következtetést vond le, hogy munka nélkül lehetsz sikeres. Enthusiasm alone will not bring success. A lelkesedés önmagában nem fog sikert hozni. A dream alone will not bring success.
Az álmok önmagukban nem hoznak sikert. A decision by itself will not bring success. A döntés önmagában nem fog sikert hozni. Knowledge by itself will not bring success. Tudás önmagában nem fog sikert hozni. Somebody's got to do something. Valakinek el kell kezdeni csinálnia valamit. At that point, Ebben a pillanatban once again, újra reintroduce work. Újra bemutatkozik a munka. Smart work. Okos munka. Bismarck said this. Bismarck mondta ezt. Knowledge without action is wasted. A tudás cselekvés nélkül elvesztegetett idő. Take the knowledge. Fogd a tudást. Go to work. Kezdj el dolgozni. De nem tudom megcsinálni. De nem tudom megcsinálni. Look around this room. Nézz körül ebben a teremben. Look at these thousands of people. Nézd ezeket az embereket, ezreket. We have the knowledge A birtokunkban van a tudás, to live healthy lives. hogy egészséges életet éljünk. And if you don't have the knowledge, you can get it. És hogyha nem tudod a tudást, meg tudod szerezni a tudást. With 1 square mile of this auditorium, we can find everything we need to know to live a healthy life. 1 négyzetkilométeres körzetbe, itt a terem körül meg tudnánk minden tudást szerezni ahhoz, hogy egészséges életet éljünk. Anybody here Bárki meg tudná szerezni. can exercise, Bárki tudna edzeni. can read and find out what kind of foods they should be eating and what kind of foods they should be avoiding. El tudná olvasni, hogy milyen ételekre van szüksége, és milyen ételeket kellene kihagyni a diétájából. Anybody in here Akárki itt közülünk can become healthy, egészségessé but válhatna, we won't. de nem fogjuk megcsinálni. We won't lose the weight. Nem fogjuk leadni a kilókat. We won't do the exercise. Nem fogunk edzeni. We won't eat the right foods. Nem fogjuk a megfelelő ételeket enni. Some, Néhányan néhányan meg fogják csinálni itt. but anybody in here can. De bárki meg tudná csinálni. We can. Meg tudnánk. Anybody in here can have a happy marriage. Bárkinek itt egy nagyon boldog házassága The lehetne. knowledge is here. A tudás létezik. There are books to read. Vannak könyvek, amit el lehet olvasni. There are surveys and tests that have been made. Vannak felmérések, tesztek, amiket megcsináltak. We can learn how to live and what to say and habits to form. Mi tudnánk, hogy éljünk, mit mondjunk, és milyen szokásokat alakítsunk ki. Anybody in here can. Bárki meg tudja csinálni, But we won't. de nem tesszük meg. Just some of us will. Csak néhány fogja You have to megtenni. make a decision. Dönteni kell. Anybody in here can go diamond. Bárki itt közülünk gyémánt lehet. Anybody in this room. Akárki ebben a teremben. The knowledge is here. A tudás itt van. The facts are right in front of you. A tények itt vannak az arcodban. You've heard them. Hallottad. Some of you have even spoken them. Néhányan közületek mondtátok is, But very few of you will. de nagyon kevesen You won't fogjátok do them. megcsinálni. Kevesen fogjátok felépíteni. To make this business work, Hogy az üzlet működjön, somebody's got to decide. valakinek döntenie kell. Decide. Dönts! Somebody's got to get the facts. Valakinek fogni kell a tényeket. Somebody's got to go to work. Valakinek el kell kezdeni dolgozni. We got to move the products. Valakinek a termékeket kell We forgalmazni. got to make a list. Valakinek névlistát kell írni. We've got to practice inviting. Nekünk gyakorolni kell a We meghívást. got to show the plan. Meg kell mutatni a marketing We've got tervet. to do the follow-ups. A hogyan tovább lépést meg kell We've lépni. got to get on recommended tape. Rá kell kapcsolódni az ajánlott We've kazettákra. got to go to the functions. El kell menni a találkozókra. We got to make the phone calls to organize our network Telefont kell venni a kezünkbe, hogy szervezzük a hálózatunkat. and tell. Az Amtel. And then we've got to learn how to teach others to move the product, És akkor meg kell tanítani valaki mást, hogy ő is tudja forgalmazni a termékeket. to make a list, Hogy írjon egy to névlistát. practice inviting, Hogy gyakorolja a meghívást. and to do all the things you have to do to be a success in this business. És hogy megtegye mindazokat a lépéseket, amit meg kell tenni ahhoz, hogy valaki sikeres legyen ebben az üzletben. Anybody can do it. Akárki meg tudja ezt csinálni. Anybody in this room can do it. Bárki itt ebben a teremben meg tudja csinálni. It won't be the smartest who does it. Nem a legokosabb lesz az, aki csinálja. It won't be the one with the most education. Nem az lesz, akinek a legtöbb végzettsége van. It won't be the one who works the hardest. Nem az lesz, aki a legkeményebben dolgozik. It'll be a combination Ez egy kombináció lesz. of knowledge and work.
tudás és munka. And the determination and commitment that comes from making a decision. És az elhatározottság és az eltökéltség onnan származik, hogy valaki egy döntést hozott. But I'm too young. De nagyon fiatal vagyok. Or I'm too old. Vagy nagyon öreg vagyok. Or I don't have any credibility or social standing. Vagy nincs semmilyen tekintélyem, és elég alacsony a társadalmi beállítottságom. Or I've made helyzetem. mistakes in life. Hibákat csináltam az életben. My life is over Az életemnek annyi, because of the mistakes I've made in my life. mert annyi hibát elkövettem az életben. Or we kept hearing last night, I'm afraid. Az elmúlt este olvastuk, félek, I can't do it. nem tudom megcsinálni. Salzburg is one of my favorite cities. Salzburg az én kedvenc városaim egyike. It's beautiful. Gyönyörű. I can't believe that Hans and Eva actually live near Salzburg. El sem tudom hinni, hogy a Hans és az Éva a Salzburg mellett élnek. I had to go there last year just to see if it was still there. Az elmúlt évben oda kellett mennem, hogy megnézzem, hogy még ott van egyáltalán. And I go into the middle of the city. Bementem a város közepébe, And I commune there at the statue to one of the world's great figures. és ott láttam a legnagyobb szobrokat a világ legnagyobb embereiről. This guy is on stage in London and Paris and Vienna. Ez az ember ott van a színpadokon Bécsben, Angliában, And Párizsban. when he finishes playing the piano, the men stand and they cheer and they shout till they lose their voices. És amikor befejezte a zongora művét, akkor az emberek ordítanak, kiabálnak, üdvözlik, amíg a hangjuk el nem fogy. The women faint. A nők elájulnak rá. Now that's good piano. Na ez jó zene, jó zongorajáték. Who is this superstar? Ki ez a szupersztár? He's Wolfgang Amadeus Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart. And he is 5 years old. És ő 5 éves. Or Joan of Arc, Jeanne d'Arc, 17 years of age. 17 éves. May 1429. Május 1429. On a white charger. Egy fehér harci szekéren. And she's carrying a flag, És egy zászló van a kezében, which makes her a great target. amelyik természetesen egy nagyon remek célpont rögtön. And to keep the morale up, she's at the front. És hogy a morált fenntartsa, ő van legelől. She's leading the charge. Ő vezeti a támadást. Her sword is really the size of a dagger. Az ő kardja tulajdonképpen akkora, mint egy kis tőr. I mean, this is an incredible story. Ez egy hihetetlen történet. This girl is 17 years old Ez a kislány 17 éves. with a flag and a dagger. Egy zászlóval és egy törrel a kezében. Charge! Támadás! Leading her nation into battle. Vezeti az egész nemzetet a csatába. I like to go to Rome. Szeretek Rómába utazni. I like to look up into the chapel. És nagyon szeretek körülnézni a templomba, és nézem a freskókat. Michelangelo was 81 years of age. Michelangelo 81 éves volt. Already had a career as an artist and a sculptor. Óriási karriert futott be, mint egy szobrász. But 81 years of age when he began his work on his first building, an architect. 81 éves korában kezdte el először építeni az első épületet, Which happened to be St. Peter's Cathedral. amelyik a Szent Péter katedrális éppenséggel. My mother must have had some Hungarian blood in her, Az én anyámnak biztos, hogy valamilyen magyar vér folyik az erejében, because she could make great Hungarian goulash. mert nagyon remek magyar gulyást tud csinálni. And she made me play Hungarian Rhapsody No. 2. És ő játszatta velem állandóan a magyar rapszódia 2-t. Stay there and play it again. Maradj ott, és újra eljátszod. Franz Liszt was 64 years of age Liszt Ferenc 62 éves volt, when he started as president of the Music Academy here in Budapest. amikor megválasztották a Magyar Zeneakadémia elnökévé. I think of Lech Wałęsa. Lech Wałęsára gondolok. I was in Poland last year, Az elmúlt évben Lengyelországban so voltam, I had a driver take me out to the linen shipyards. és a sofőröm elvitt a Lenin hajógyárba. And we got out of the car. Kiszálltunk az autóból. I said, now where are the gates? Where are the gates? Hol vannak a kapuk? Hol vannak a kapuk? Azt mondtam And he neki. walked me over there, and there's a plaque Oda vitt, és rajta van egy on emléktábla. a cold November morning in 1979. És ez novemberi reggel, 1979. This man,
ez az ember, who is a laborer, a factory worker, aki egy munkás, egy gyári munkás, who comes from a family of farmers and peasants. aki egy olyan családból származik, akik parasztok voltak. There are no kings in the blood. Nincs királyi vér a családban. There aren't even any heroes in the blood. Egyáltalán hősök sincsenek a vérben. And this hard-working factory worker, És ez a keményen dolgozó gyári munkás spontaneously, önkéntelenül, if he'd have known this was going to happen, he would have kissed the kids goodbye. ha tudta volna, hogy ez megtörténik, elköszönt volna a gyerekeitől. It was just another day at work. Csak egy normális munka volt a munkahelyen, And they munkanap. gathered out there at the lunch hour, És az ebédszünetben ott összegyűltek, and they started chanting solidarity. és elkezdték mondani, hogy solidarity. And some newsmen from around the world lined up outside the gate. És a kerítésen kívül külföldi újságírók sorakoztak föl. And Lech Walesa climbed up on top of the gate És Lech Walesa fölmászott a kerítés tetejére. and led the cheer És ő vezette and didn't a know what was going to happen. kiabálást. És nem tudta, hogy mi fog történni. Who would come after him? Nem tudta, hogy ki fogja őt követni. Who would be waiting when he crawled down? Nem tudta, hogy ki fog várni, amikor le fog onnan jönni. Where they were going to go? Hogy aztán hova viszik el. Where he would be tomorrow night? Hogy holnap este hol lesz. It's easy to yell solidarity in a crowd. Könnyű kiabálni, hogy szolidaritás a tömeg közül. It's something else to climb up on the gate and lead the cheer. De egy másik dolog fölmászni a kapu tetejére és onnan vezetni az embereket. I just stood there to see the place. És csak ott álltam és néztem ezt a helyet. That's where it happened. Itt történt. That was the chain reaction. Ez indította el a láncreakciót. Somebody had the guts to stand up and speak. Valakiben volt akkora gerinc, hogy fölállt és elkezdett beszélni. 10 years later, the Berlin Wall came down. 10 évvel később a berlini fal leomlott. There are talented people, Vannak tehetséges emberek, brilliant people, brilliáns emberek, peaceful people emberek, akiknek béke van a szívükben. on both sides of the Berlin Wall Mind a két oldalán a berlini who falnak, couldn't pull a brick off of it. akik nem tudtak egyetlen téglát kivenni belőle. But a factory worker eventually brought it down. De egy gyári munkás lebontotta az egészet. I think of John Majors. He's in the news. He was in the news yesterday. A John Majorre gondolok, tegnap benne volt a hírekben. He lived in a very poor family. Egy nagyon szegény családból származik. He had to quit school Ki kellett, hogy hagyja az iskolát, to go to work, hogy elmenjen dolgozni, to help his father get enough money to feed the family. hogy segítsen az apjának annak, hogy meg tudja etetni a családját. And ironically, to keep his little brothers and sisters in school. És azt akarta, hogy a kis testvérei iskolába tudjanak maradni. So young John Majors A fiatal John Major gave up his future, föladta a jövőjét. gave up his education Föladta azt, hogy ő tanult ember legyen. for the little children, A kisgyerekek miatt. to help his dad, Hogy segítsen az apján. to feed the family. Hogy meg tudja etetni a családot. I stood on the White House lawn just a few years ago Néhány évvel ezelőtt ott álltam a Fehér Ház füvén, as we welcomed John Majors, amikor köszöntöttük John Majors, the Prime Minister of the United Kingdom, az Egyesült Királyság the miniszterelnökét, land of Shakespeare, a Shakespeare földjéről, the land of Oxford and Cambridge. az Oxford és a Cambridge egyetemek He földjéről. still didn't have his education, Még mindig nem végzett ember, but he was the Prime Minister of Great Britain. de ő volt Anglia miniszterelnöke. Gustave Flaubert, Gustave Flaubert, a humble worker in a post office, egy nagyon szerény postai munkás. doing his writing at night. Éjszaka írt. The literary giant of the 19th century. Ő volt a legnagyobb irodalmi zseni a 19. században, Who wrote some of the greatest novels, aki a legnagyobb novellákat írta. working in a post office, Egy postahivatalba dolgozott. without a university education. Nem volt egyetemi végzettsége. Now listen, Na ide figyeljetek! nobody says you have to be the Prime Minister of Great Britain. Senki nem mondja, hogy neked kellene Anglia miniszterelnökének lenned. Nobody says you have to be the president of the Academy of Music here in Budapest. Senki nem mondja azt, hogy te legyél a Zeneakadémia igazgatója. Or some great literary giant, Vagy valami nagy irodalmi géniusz, like a post office worker in the 19th century. mint egy postai munkás a 19. században. Nobody says you have to create the greatest work of art the world has ever known, like Michelangelo at the age of 81.
Senki nem mondta azt, hogy neked kell megcsinálni a világ legnagyobb építészeti remek művét 81 éves korodban, mint ahogy megcsinálta Michelangelo. But don't tell me you can't build this business. De nem mondd nekem azt, hogy te nem tudod megcsinálni ezt az üzletet. Don't tell me you're too old or too young to go direct. Nem mondd nekem azt, hogy túl fiatal vagy, túl öreg vagy ahhoz, hogy direkt legyél. Don't tell me you don't have enough education. Nem mondd nekem azt, hogy nincs elég végzettséged. If a factory worker can bring down the Berlin Wall. Ha egy gyári munkás le tudja bontani a berlini falat. Don't tell me you don't have enough social standing or prominence to be successful in this business. Nem mondd nekem azt, hogy nincs olyan tartásod, nincs olyan, nem vagy olyan szociális szinten ebben az országban, hogy ne tudnál ezt az üzletet építeni. You can do this business. Te meg tudod csinálni ezt az You üzletet. can go direct. Te direkt tudsz lenni. You can go emerald. Te smaragd tudsz lenni. You can go diamond. Te gyémánt tudsz lenni. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni. Csináld meg. Csinál meg. Csináld meg. Meg tudod csinálni. Meg tudod csinálni. We got to get out of here. You know, one of my favorite castles in Europe is Chinon. Tudod, az én egyik kedvenc kastélyom az a Chinon kastély. And I don't know why other people don't like it, but there aren't that many tourists that go there. Nem tudom, hogy másoknak miért nem tetszik ez, és nincs sok turista arra felé. Part of the reason is because it's in ruins. Valószínű az egyik oka az, hogy teljesen le van rombolva. So you have to have an imagination. Tehát kell, hogy legyen egy képzelőerőd, But it's a great place of history. de ez egy nagyon nagy hely. Those stones, those rocks have seen dramatic moments of history. Ezek a kövek, ezek a romok dramatikus történelmet láttak meg. Richelieu bought the castle. A Richelieu az vette meg And then it passed on to generation, then just let it go. ő vette meg a kastélyt, aztán generációról generációra szállt át, aztán Western Europe was ruled from Chinon for many years. egész Nyugat-Európa Chinonból volt vezetve rengeteg ideig. Henry II of England ruled from Chinon in France. Második Henrik onnan uralkodott Franciaországból, Chinonból. It was the principal castle of Richard the Lion-Hearted of England. Ez volt a fő kastélya az oroszlán szívű Richardnak, Angliából. And Henry II is buried there. Második Henrik ott van eltemetve. You can go into the dungeon. Be tudsz menni a pincébe. That's where the Templars were taken when they were executed. Oda vitték a templomos lovagokat, amikor kivégezték őket. By Philip the Fair. Az igazságos Filip. You can see their graffiti on the wall. Láthatod a graffitit a falra firkálva, Carved into the stone. amit belevéstek oda a kövekbe. Their last words before death. A haláluk előtti utolsó szavai. And there's a fireplace there. És van ott egy kis tűzhely. The walls are all gone. A falak már rég eltűntek, But the fireplace still exists. de ott van a tűzhely, még mindig létezik. And right there, just a few feet away, És csak néhány lábnyira ettől Joan of Arc approached Charles VII. oda ment Jeanne d'Arc, hetedik George? Charles VII. Hetedik Charleshoz oda ment. And said, God has anointed you the King of France. Appointed you? Appointed you. Yeah. Isten téged nevezett ki a királynak. At the same fireplace, Ugyanennél, on that early morning, May 8th, ugyanennél a tűzhelynél, egy kora reggeli napon, május 8-án. about 2 o'clock in the morning. 2 órakor reggel, History says it was a very cold morning. a történelem azt írja, hogy egy nagyon hideg reggel volt. Joan of Arc laying by a fireplace. Jeanne d'Arc ott feküdt a tűzhely mellett. And she woke up Fölébredt, and she said to the guards that were with her, azt mondta az őröknek, akik ott voltak vele. it's time to go. This is it. Itt az idő, menjetek. And the guards ran to other quarters and they got the generals. Az őrök elrohantak, és oda mentek a generálishoz. And they said, Joan says this is it. It's time. Azt mondták, hogy Jeanne d'Arc azt mondta, hogy itt az idő, most indulunk. And the general said, do what she says. Sound reveille. Let's go. Do what she says. Csináld azt, amit mond. Itt az ideje, csináld, amit mond. At 2 o'clock in the morning, the trumpets blasted on that hillside Hajnali 2-kor reggel megszólaltak a kürtök a hegy aljában. and echoed down from that mountain. És onnan a hegyről egyszerűen
végigment az ekhója. 20,000 infantry, 10,000 cavalry stirred and got ready to go. 20 000 gyalogos, 10 000 lovasság elindult. And they broke camp. És fogták a sátorfájukat és elindultak. They were off within 1 hour. 1 óra alatt elindultak. That's pretty quick. Ez nagyon gyors. And they marched hour after hour after hour. És elkezdtek menetelni órákon át. And they arrived at Orléans just at sunrise. És megérkeztek Orleansba napfelkeltekor. They came up out of a forest. És kijöttek az erdőből. And they looked several hundred yards away at Orléans. És több száz yardra előre látták Orleans maguk előtt. Across the long plain. Egy nagyon nagy síkságon át. And they took just a minute or two. 1-2 percet vártak csak. And then Joan moved her horse to the front. És Jeanne d'Arc fogta a lovát és az érre állt. The soldiers tried to beg her to stay in the back. A katonák próbálták őt visszaterelni, hogy maradjon csak hátul. No, she was giving the orders. I lead the charge. Nem, ő azt mondta, hogy én fogom vezetni a harcot. She held her flag to her side so she'd be a target. Fogta a zászlót az oldalához, remek célpont. I mean, blood, fire, smoke, Vér, füst, tűz, hell, pokol, decapitated bodies, lefejezett testek, screeching wounded horses, a halálukon lévő megsebesült lovak vonyítása. crying out in thirst, dying on the battlefield. Férfiak ordítás, akik szomjan halnak a csatatéren. This is what's going to happen. Ez, ami történni fog. The British are dug in the bulwarks around Orléans. Az angolok beásták magukat Orleans előtt. This is the capital of ancient France. Ez a fővárosa az akkori The Franciaországnak. maps will all be rewritten. A térképek újra lesznek rajzolva. Just a few thousand people Csak néhány ezer ember in this one place ezen a helyen will decide hundreds of years 100 évekre előre dönteni fog of history. a történelemben. And so Joan and her horse break out into a little trot, És Jeanne d'Arc a lován elkezdett ügetni előre. and 10,000 cavalry follow, És 10 000 lovas követte, and the infantry behind. és a gyalogság utánuk. And as they move out across the plain, És hogy megjelentek a tisztáson, those horses break out into a gallop. a lovak elkezdtek galoppozni. And Joan pulls out her little dagger, sword, És Jeanne d'Arc kivonta a kis tőrét, holds it out in front of her. és előre tartotta. A girl, Egy kislány, 17 years of age, 17 éves, and she screams, "Charge!" és elkiáltotta magát, támadás! And the horses break into a full run, És a lovak elkezdtek vágtatni, and the earth trembles. és elkezdett morajlani a föld The alattuk. sound of thunder. The sound of thunder. És ez volt a vihar hangja. As 10,000 10 000, cavalrymen rush those bulwarks. 10 000 lovas elindult előre. You can do this. Te ezt meg tudod csinálni. You can do this. Te ezt meg tudod csinálni. This is nothing. Ez semmi. This is nothing compared to what you can do. Ez semmi ahhoz képest, hogy mit tudnál tenni. This is the beginning of what you can do. Ez a kezdete annak, hogy mire vagy képes. This is easy to do. Ezt könnyű megcsinálni. This is easy to do. Ez könnyű megcsinálni. Make a decision. Hozz egy döntést. Decide to do this. Döntsd el, hogy megcsinálod ezt. Decide to do this. Döntsd el, hogy megcsinálod. Get the facts that you have to have. Fogd a tényeket, amire szükséged van. Humble yourself. Legyél alázatos. Don't tell me you're too old. Ne mondd nekem azt, hogy túl öreg vagy. Don't tell me you're too young. Ne mondd azt, hogy túl fiatal vagy That you nekem. don't have enough money. Vagy hogy nincs elég pénzed. That you're a girl. Vagy az, hogy egy kislány vagy. Or that you're single. Vagy az, hogy egyedül Or élsz. that you're married. Vagy hogy házasságban élsz. Or that your social standing disqualifies you. Vagy az, hogy szociális helyzeted egyszerűen nem teszi lehetővé. It's not true. Ez nem igaz. It's not true. Nem igaz. You have the ability to do this. Megvan a képesség benned, hogy ezt megcsináld. Make the decision. Hozz egy döntést. Meg tudod csinálni.
Ez a felvétel a Network 21 exkluzív tulajdonát képezi. Tulajdonát képezi. Tulajdonát képezi. Tulajdonát képezi.